Üdvözlök mindenkit, sziasztok! Egy elég ígéretes hétnek nézünk az elébe, hiszen ma is esett az eső, illetve csütörtök, péntek, szombat, vasárnapra is mondtak csapadékot, és elég jelentős csapadékot, mert ilyen 10-15 millikkel számolhatunk, hogyha bejön nyilvánvalóan az időjárás jelentés. Ennek az információnak a tudatában én föl is buzdultam, és itthon majdnem az egész kertben megcsináltam a füvesítést, hiszen nyáron akkora asszály volt és olyan hatalmas forróság, hogy nagyjából minden kiégett. És 6+1 típusú különféle magkeveréket sikerült elszórni itt az egész kertben, úgyhogy meg fogjuk nézni majd azt, hogy ezek a típusú magkeverékek, amikkel most dolgoztam, hogyan fogják bírni jövőre a várhatóan megint csak borzasztó nagy melegeket, akik most füvesítésbe gondolkoznak, és nem feltétlenül ragaszkodnak az egyenesre állított fűszálak mellett, hogy valamilyen szinergiát alkossanak, akár fű, lóhere, repkény, vagy valamilyen más olyan növényel, ami alkalmassá teszi ettől függetlenül a fűnyírásra, illetve arra, hogy közlekedjünk benne. Úgyhogy ezeket a szempontokat szemügyre véve, én idén ugye ezt a 6+1 típusú füvesítést, fűmagkeveréket próbáltam ki, és majd meglátjuk, hogy melyik lesz a legcélra vezetőbb. Én gyanítom egyébként, hogy a mikrolóherés fűmagkeverék fog majd a legjobban teljesíteni jövőre. Úgyhogy nézzük is végig, hogy milyen területeket sikerült létrehozzak. Tehát ez egy angol perrés felülvető keveréket kapott, a Top Greennek a 442-es sport keverékét. Mivel nem volt biztos az, hogy fog esni az eső, ezért egy nagyon-nagyon finom gyepszellőztetést kapott, látszik még azért a filcréteg, ami elszáradt, viszont ezt a filcréteget átvágva, illetve az alsó talajréteget egy picit megkaparva, abba bízok, hogy a kelő magoknak egy viszonylag stabil támpontot tud majd nyújtani, és ezért nem lett jobban kiritkítva. Még biztosítva a magoknak a talajtakarást, kapott egy kis virágföldet, és én így úgy gondolom, hogy ha a reggeli eső nem tudta elmosni, akkor most már jöhet bármi. Tovább haladva, itt egy amúgy is lóherés állomány volt egész körülbelül augusztus elejéig. Tehát ez itt a Top Greennek a Durable nevű fűmagkeverékét kapta, amiben már alapból benne van a mikrolóhere. Ez egy ilyen félig füves, félig lóherés állomány lesz nagyjából. Szintén ez is kapott itt egy fűnyírást, és itt már, mivel nem volt túl sok fű, és ami volt, az is inkább csak tarack volt, ezért egy elég erőteljes zsebszellőztetést kapott két irányból, és a vetés után egy harmadik irányt is, amivel sikerült a talaj alá beforgatni a magokat, ezzel biztosítva a kelést és a kellő talajtakarást. Egyébként a fű és a lóhere kombinációja lehetővé teszi a területet arra, hogy minden gond nélkül járjunk rajta, hiszen a fű ad egy bizonyos stabilságot ennek a lóherének, és amúgy is viszonylag alacsonyra lesz majd vágva. Tehát taposási probléma nem fog jelentkezni, legalábbis azt mutatják a tapasztalatok. Aztán a következő rész szintén egy mikrolóherés alappal dolgozik, viszont erre a mikrolóherés alapra, tehát a Top Green Durable nevű fűmag keverékére rá lett még pótolva a Barenbrugnak a mikrolóhere magjából. És ez itt, mivel alapból nincsen használva, ezért egy szinte teljesen lóherés rész lesz majd terveim szerint. Meglátjuk, hogy hogy fogja teljesíteni a nyári nagy melegeket. Elég nagy reményeim vannak ezzel a területtel, mert mindig is kíváncsi voltam, hogy milyen egy majdnem 100%-ban lóherés pázsit, ha lehet egyáltalán pázsitnak nevezni. Azért van benne egy kis fűmag is, hogy mégiscsak bírja valamilyen szinten a taposást, és azért is, hogy könnyebb legyen kiszórni, mert egy ilyen handy greennel szórtam ki, egy kézi tápanyag kiszóróval, és úgy láttam jónak, hogyha mellé rakok egy kis fűmagot is, hogy egységesebb legyen az egész képe majd. Na de haladjunk is tovább. Mivel időszűkében voltam, itt fűnyírás se volt, illetve nem volt külön gyepszellőztetés sem,
Úgy történt a fűesítés, hogy a talajfelszínre ki lettek szórva a különböző fűmagok, és miután ez megtörtént, a gyepszellőztetővel egy viszonylag mély beállítással átjártam a területet, ilyen irányban, azért, hogy az esetleges nagy csapadék ne tudja olyan könnyen elmosni, és gyakorlatilag utána össze lett gerebézve a kijött fűrc. Két típusú fűmag van elszórva, nagyjából itt most a választóvonalon állok. Jobbra tőlem van az ICL Toscana, és a Toscanának is a Prenoros változata, ami kifejezetten a mi éghajlatunkra lett kitalálva. És itt bal oldalon a Keep & Curl márkának van a Sunny Green nevű fűmagkeveréke, ami szintén szárazságtűrő fűmagkeverék, ezek itt egymás mellett helyezkednek el. Tehát úgy néz ki, hogy Toscana, Sunny Green, Durable, majd a Durable után jön a Top Greennek a Robust nevű fűmagja. Ez nagyjából itt a területnek a maradék részét felöleli. Itt már egyébként, mielőtt átjártam volna a gyepszellőztetővel, nagyjából egy ilyen egybefüggő tarackos rész volt. Azért raktam ide a Top Green-t, mert szerettem volna megnézni, hogy ők vajon hogy tudnak együtt dolgozni, a tarack és a nátképű csenkesz, illetve az angol perje, mert ez egy angol perje és nátképű csenkeszes keverék. Illetve a plusz egyedik típusú fűmag, az a Keep & Curl Blumen Weiss vadvirágos keveréke, ami ide ki a szilvagátba került. Igazából itt semmiféle talajtakarás, semmiféle talajelőkészítés nélkül lettek elszórva a fűmagok, illetve a virágmagok, ugye ez egybe van egy keveréken belül. Bízom benne, hogy megtalálja a számítását egy-egy fűmag, egy-egy virágmag, és mivel egy évben egyszer-kétszer van odakint kaszálva, ezért, hogyha jó ütemben tudjuk majd lekaszálni, ez is elképzelhető, hogy azt az egy-egy virágot föl tudjuk szaporítani szépen lassan, és akár egy 4-5 éven belül, hogyha majd így június-július magasságába kinézünk ide a szántóföld mellé, a szilvásba, akkor egy gyönyörű szép virágos rét fog majd minket fogadni. Bízom benne, hogy a várva várt eső péntek, szombat, vasárnap még megérkezik, illetve hogy ez a baromi nagy szél elmúlik, már nagyon gyorsan kiszárítja a talajfelszínt. Hogyha a kellő csapadékot megkapom, illetve megkapják a fűmagkeverékek, akkor a nagy része nagyjából egy ilyen 12 nap múlva már meg fogja mutatni magát, főleg az angol perre, illetve ezek a mikrolóherés területek fognak először megmutatkozni, aztán utána csatlakozik hozzájuk a Robust, a Sunny Green, majd legutolsó sorban a Toscana. Annak kell a legnagyobb, annak kell a legtöbb idő, nagyjából egy ilyen 2 hét szokott neki kelleni, hogy mutatkozzon belőle valami. Addig is türelem, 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 baromi nehéz, viszont a tegnapi nagy esők hatására már most érzékelhető a változás, tehát a pénteki nagy esők előtt fog még kapni valószínűleg valami tápanyagot, hogy az alapállomány gyorsan vissza tudjon majd erősödni, amennyire azt a lehetőség engedi. Úgyhogy addig is várunk.